Na itt is azok folytatjuk is a alapba hagytuk. Mégpedig ugye az előző részben megszereztük a mi kis stewardunkat, Iliát. Innentől kezdve ő fog vigyázni a házra, míg mi távol vagyunk. Na és akkor, hogyha ekkolom is, hogy minden rendben megy. Ez mániám sajnos. És úgy látom, és muszáj csekkolni, mert már nem ez ki jól valamiért akadásokat jelez. Mi van? Rámegyek, hogy kész, és nem. Francessen bele ebbe, amúgy. Ajaj. Nem tud ez normálisan indulni. Na, úgy tűnik, hogy na, a főgépen is megnyitottam. Mindig meg kell nyitnom a főgépen is a streamet. Ugye erőforrást emészt fel, de muszáj. Hát a laptopban nem lehet bízni, mert az egy lassú fos. De úgy tűnik, hogy minden megy rendesen. Van hang is, meg minden. Úgyhogy, na hát ott hagytam abba, hogy arra gondoltam, hogy elkezdjük a Dragonborn DLC-t. Elutazunk Solstheimre. De mielőtt azt megcsinálnánk, gondolkoztam azon, hogy jó volna beújítani egy kicsit öltözetből valami más típusúra. Ugye, vannak itt nekem ilyen könyvek, ugye most találtuk ezt a Celestarot, cuccot, ezt is meg lehetne csinálni. Ugye mondtam azt is, hogy a Dragonborn DLC-ben van egy quest, ahol meg lehetne szerezni egy onnál artefaktet, amivel erősebb enchantokat enchantolhatnánk. Hogy sajnos ezt mégsem tudom megcsinálni itt. Mindegy, az lesz most, hogy elkezdjük a Dragonborn-t, jön velem Lucien meg Merissi. Már oda viszem őket, hát ha mondanak valami érdekeset ott. És akkor elkezdjük azt a questet, amire gondolok, és az egy olyan quest, amire sokszor várni kell, hogy folytatódjon. Na, ó, ma itt is van a carriage driver, van srác. Markus nevű taxisunk. Itt van minden, lehet kovácsolni, enchantolni. Eliott rendezi a farmot, van tehenünk, csirkénk is van. Meg van egy lovunk, úgy látom. Ennek is lovunk, nagyon jó. Minden van. Még tényleg majd gondolkozok, hogy akkor fel kellene rakni egy olyan módot, hogy fal vegyen körül, tehát a portánkat. Ne tudjon ide bejönni bárki. Tényleg csak azt hiányzik, egy jó kis fal. Az egész Settlement köré. De a Fallout 4-ben is nekem az a mániám, hogy falat építek minden köré. Jó, milyen jó kis hely ez. De akkor vágjunk bele a nagy Dragonborn-os kalandunkba. Hát ebben a ruhában akkor. Úgyhogy, hát ugye nagy mentést csináltam az egész mindenség. Oh, ne loginolj. Ó, baszki, miszklikkes fasság. Elbasszok nekem a... Nem szabad arra rákattintani a modokra. Remélem nem baszott el semmit, mindegy. Ugye csináltam egy nagy mentést itt az egész mindenség előtt, meg kicsit hogy nyugodtan mehetünk a Dragonborn DLC kezdőpontjára, mégpedig az úgy indul, hogy el kell olvasnunk egy ilyet, hogy Cultist Order, de úgy látszik, hogy ezt már elolvastam. Úgyhogy minden fasza. Akkor el kell mennünk ide. Ott pedig hajóra szállni szépen.
Jó, egyébként annyi szabály van, hogy hajóra csak úgy lehet szállni, hogyha nem vagy leterhelve, már pedig mi szerintem nem vagyunk leterhelve, legalábbis nézzük csak meg súlyunkat. Lepakolhattam volna pár szarságot, vagy eladhattam volna. Tényleg menjünk van be gyorsan a piacra, hát ha megvesznek valami, ami nálam van éppen. Nem menjek szeméttel arra a szigetre, lesz ott elég szemét nekünk. Én csak úgy gondoltam, hogy innentől ezt fogjuk tolni, ameddig bírom. Ez egy hosszú stream lesz, úgy tervezem legalábbis. Remélem nem jön közben semmi fasság meg ilyenek, úgyhogy tényleg jó volna gyúrni már, hosszabb streameket is tudjak tolni. Hát az a baj, nehéz ezt ugye, amikor az embernek a torka szét van, meg ilyenek. Ne fájna a torkom, mert ha lennék beteg, akkor még talán kivitelezhető is lenne. Ez. Senki nem kérdezte, hogy kit veszettél el, és hozzám szólnak random idegenek. Na, ez megvesz mindent, úgy néz ki. Ezt nem adjuk. Ó, ezt lerakhattam volna, de mindegy, visszük meg magunkkal most már. Ez egy ilyen különleges botszerűség. De ez máshogy néz ki az alapjátékban, hogy ez is valami mod csinálta meg ilyen furára. Tehát fire damage-et ad, úgyhogy baszhatjuk, ezt sose fogom használni, úgyhogy akár el is adhatnám. De mivel artifact-szerűség, ezért nem adjuk el. Ezt eladjuk, ezt figyeld. Figyeld ezt is, már nem kell enchantolni mindent. Hm, 22 gold. Hát az semmi, úgyhogy adjuk. Lerakadtam volna a skullokat is mielőtt indulunk, mindegy, már ezeket hozzuk magunkkal, jönnek kalandozni a skullok. Hát a keményebb skull lesz belőle, és megtanulnak normálisan kalandozni, hogy ne legyen belőlük skull. Egyébként ezt már azt tudom, miről beszélek, de mindegy. Mindegy. Úristen, és lassan 2 óra, amikor ezt a streamet csinálom. Nem is tudom, mi a faszért streamelek ilyenkor, amúgy csak ilyenkor van rá normális időm, meg kedvem, meg minden. A helyzet sajnos. Majd szeretnék emberibb időpontokban is streamelni. Remélem majd egyszer sikerül. Múltkor a hétfői stream az jó volt. Milyen nehezen indult, olyan jól sikerült. És akkor itt lesznek a kis hajós faszok. A hajókat vezetik. Hát igen, a hideg vízbe is szépen úszkálunk, lazán. Mi szeretjük a hideget, úgyhogy... De hova mutat ez a márker? Dragonborn, Travel to Solstheim. Az a bemutatott, mi van? Jó, para márker, úgy látom. Itt kéne lenni valami. Aha, ott vagy Gyalund. Ő kell nekünk. Ő majd elvisz innen minket a picsába. De hogy nem? It's hard to explain.
I remembered those people with the masks coming on board. Then, the next thing I remember, I was here, and they were gone. That's not right, losing whole days like that. Hát nem bizony. There's been something strange going on there for a while. Kevesebbet kéne But inni. after this, I'm done. I'm not going back to Solstheim. Dehogy nem? Yes, you are. If you've been listening to me, I'm not going back there. Meggyőzünk. You owe me. The cultists you broke here tried to kill me. All right. Ajaj. You have a point. Jaj, ne. Taking you back to Ajaj. find out who sent them Izé, is the least I can. epilepsia roham kezdődik. Maybe you can put a stop to whatever's Mert going ugye on. belső nézetű jelenteknél ez van sajnos. Ki fogom venni ezt a szaros kameramódot, mert sose használom úgyse. Az okozza tuti. Mindegy, úgy kiveszem majd, hogy csak jusson eszembe. De sose jut eszembe. Úristen, villog minden. Ez a cutscene. A cutscene, ez kurva jó amúgy. Well, here we are. This is Raven Kár, Rock. hogy lófasz nem ér. Say I'm all that glad to see it again. Ja, és hogyha itt le vagytok súlyozva, Maybe you tehát can figure over, out what's going on tehát around. túlságosan nagy a súly van rajtatok, akkor itt bekressel a játék, úgyhogy óvatosan. Hát igen, szépen megérkeztünk itt, fene folyik itt, mondjatok már valamit. Küldjök egy lámpát, mert olyan sötét van itt. I don't recognize you. So I'll assume this is your first visit to Igen, Raven Rock. mi van akkor, ha először vagyok itt amúgy? Akkor oda megyek, ahova akarok. Ez az igazság. Mirak, I'm not sure that I do. Just remember, Raven Rock is sovereign territory of House Redoran. This is Morrowind, not Skyrim. Igen, ez Morrowind is Here you tartozik, be tehát nem expected to Skyrimben abide by vagyunk. our laws. Any questions? I'm unsure. I swear I know the name, but I cannot place it. I don't think so. I'm not. The name has something to do with the Earthstone, I think. I'm not sure. I have to be. The second counselor, the security of Raven Rock is my primary concern. This Ez isn't egyébként elég exactly hűvös the city lenne, of most Blacklight. olyan furán We're on the érzem. frontier out here. We've had more than a fair share of troubles. After all we've been through together, I refuse to let Councillor Morvain down. Councillor Morvain is House Redoran's representative on Ő a Solstheim. Jarl, ez a The Morvain. second councillor is my job to support him and make certain his rule is enforced. Raven Rock started out as an imperial settlement. The Empire decided to abandon it just as my people were first settled foot here. They left the town a shambles. When House Redoran took over, we turned it around and it became ours. And even if it's been a struggle to make this island livable, we're proud to call it home. Your ignorance of our homeland doesn't surprise me. Igazából ezt tudom, hogy mi az a Blacklight. In that way, Meg ever since szoktam Morrowind kérdezni, hogy was sacked by the Argonians. I don't visit there often anymore, but we still get the occasional supply ship and visitors from there. Quite a while ago, yes. They cut a bloody swath across most of the southern region of Morrowind. Nobody seems certain why it happened. An attempted expansion? Revenge for the enslavement of their people? Or perhaps both? Whatever the case may be, thousands of Dunmen needlessly lost their lives. Many more were exiled from their home. hát igen, a Dammerek, az a Dark Elfek rabszolgaságba taszították az Argóniánokat, ők meg pedig fellázadtak, ugye? Ez valamennyire érthető. Giallan, I was starting to wonder what happened to you.
vessel, yes. Have the supplies you requested. But What? this load cost me double what we've agreed on. Nothing I can do about it. Damn it, Jolland, you know we don't have that much money. Közben kihallgatom East Empire beszélgetésüket. Company didn't give me a choice. They've raised their prices again. And there's nothing I can do about it. After all these years, they're gouging us for every last crate we have. Let me talk to Laryl. I'll see what he can do. All right, then. Don't worry about Russian. Just pay me when you can. Még vissza se akart jönni a fasz, és most meg le akarja húzni a dammereket. Na, a lényeg az, hogy ugye itt vagyunk Raven Rock, ez a kis városnak a neve. És ez Morrowindhez tartozik, úgyhogy itt fogunk most kalandozni ezen a szigeten. A sziget neve a Solstheim. Itt is vannak dolgok, amiket érdemes megnézni. Erről ezeket a füveket emlékszem, hogy érdemes összeszedni valamiért. Nem tudom pontosan, hogy miért. Oh, hello. You looking for a handout or something? Meg itt vannak a piacosok, a boltos. Oh, such colors. Ah, Alchemista, so you're an alchemist then. Adjunk el neki pár cuccot, hát ha megveszi, ezt nem, ezt megtartjuk. A healingeket nem akarnám, meg ezt a staminát. Ez mondjuk lehet, hogy túl sok, úgyhogy vedd meg ezt az összeset. Nem kell ennyi well-being, amikor ott van 21 ultimate. Most a moneyra nagyobb szükségem van, mint mindig. Nem adjuk el, mert jó kis kopanya. Viszont nincs véletlenül ne rúcod, mert azokat megvenném az összeset. Nincs, úgy Remember, néz I ki. have plenty of potions and ingredients if you're ever in the market. Itt vannak a boltosok, piac, lehet kereskedni. Ezeket a scratch cravokat leszedni. Na igen. Akkor azt mondta a csávó, hogy menjünk valami dragon, vagy ilyen shrine-ra oda, de mi nem azt fogjuk csinálni. Nem, mi elmegyünk és... Ó, ide látszik már, hogy hova kell mennünk. Party who first started construction on this town. Amazing to see how much it's grown since then. Ó, úgy látszik, hogy Luciennek vannak még ide illő szövege is, ez nagyon jó. Na hát ő egy nagyon kidolgozott követőnek tűnik. Vagy ha még a Dragon Ball DLC-hez is tud hozzászólni. Szeretem amúgy. Jó, hogy elhoztuk őt. Majd egyébként én már tervezek mióta jobb armort adni rá, meg a kardja az egy Daedric, az jó, meg ugye Mirissire kém valami jobb cucc, nem ez a, nem is tudom milyen köppeny. Valami menő cuccot csinálnék majd rá is, csak hogy majd akkor, hogyha meg lesz az enchantoló berendezés, amit szeretnék. Ez itt valami bánya, nem. Aha, ott egy kis csata. Oj, ez a kameraállás, ez nem jó. There was no other way it could. Thanks. I wasn't sure I'd make it off this farm alive. Szívesen. I wish I could have said the same for my man here. Some of the Redoran Guard have taken to calling them ash spawn. Ash spawnok. Me, I don't care what they're Van called. egy egész All I know is they're questje. a danger to Raven Rock and they need to be stopped. I was going to search for clues that might lead me to wherever they're coming from. I know it isn't the best place to start, but we know they've been coming from this direction.
I'm glad you lend your hand. I glad you hand for a prize. Kedvesek leszünk amúgy. I can use all the help I can get. Besides, I don't feel comfortable leaving Raven Rock behind. And I'd hate to lose any more veteran guard. Very well. We were searching the farm when the ash spawn ambushed us. Ez a karakter egy kedvesebb típus, úgyhogy nem akarom őket az utolsó kis pénzükből is kisajtolni. Na, Mirakról hallottál? I might know someone, or maybe not. I can't remember. I can't. I just can't be sure. Na, I think maybe he had something to do with a temple. A temple here on the island. aha, na ő már pontosabb adatot adott nekünk. No one knows, really. Superstitious folks say they're the risen forms of those that died long ago. But I'm not so certain. They started attacking the bulwark a few weeks ago. My men were able to kill them, but they keep coming back. We've had 2 other assaults on the bulwark, at different spots on the wall. I know it sounds crazy, but it's almost like they're becoming more organized and probing it for weaknesses. Exactly. Something has to be directing them against us, and we need to find out who or what it is. I don't. All I know is that the ash spawn are coming from this direction, so this is as good a place to start as anywhere else. Good thing the farm's been abandoned for a long time. I'd hate to see what they would do to an unarmed farmer and his family. Not sure. I was told it was an old imperial farm that was wiped out by the eruption of the Red Mountain. Not certain who lived there. It was already a pile of rubble when I arrived in Raven Rock. Értem. Report back to me if you discover anything unusual. A lényeg az, hogy vannak ilyen ash farmok, amik itt ilyen random támadásokat intéznek a város ellen. És akkor ennek az okát kellene most kiderítenünk. Összeszedünk minden alapanyagot, mert most nincs nálunk semmi érdekes, úgyhogy van itt valami, felvettük valami deklarációt. Hol van? Az volt a neve, hogy Declaration of War, vagy aha, itt van. Raven Rock Stronghold. Na, ez egy deklarációs levél. Valami generál Falskarius intézte. Raven Rock ellen, hát ez mondjuk elég nagy tudsz. Hogy odaadjuk ezt szerintem. Have you found something? Tessék. This is strange. The note says it's from General Falskarius, but that's impossible. Well, Carius was the Imperial garrison commander at A Fort rég Frostmoth, meghalt. but he died over 200 years ago when the Red Mountain leveled the place. Wow. There's no way he could still be alive. If General Carius is still alive, there must be something keeping him that way. I need you to head out to Fort Frostmoth and check it out. I'm gonna head back to Raven Rock and prepare the men for further assaults. Mennünk kell fagyott This General erődbe. Carius sounds out of his mind. Egyébként ott van a Red Mountain, ide ellátszik. Azt tört ki egy jó pár évvel ezelőtt, és még mindig füstöl. Mert leszedjük, mert nagyon szép növények tűnnek. Vannak ilyen gyökerek is itt. De ami igazán el kell kezdeni, az itt van. Ez a dungeon szimbólumnál fel tudnék oda mászni. Hopp. Ezt besötétednék, hanem nagyon szeretek kalandozni a sötétben. Itt is van, Call John Barrow. Azaz, Call John Barrow tudsz. Kis naplója a csávónak.
Ezt kell elkezdenünk most azonnal. Sirrah, Akkor meg lehet kezdeni, mi a bajod? With me? What's the matter with you? Mi az én? sorry, I've just had a lot of hawk-faced cowards coming by to mock my efforts. It probably can't hurt to tell. Ez egy nagyon jó You look questline. mostly honest. The name's Rollis. Rally Rollis Solaris. Sedaris, out of Morhold. I've got a financier waiting for me back on the mainland. Sent me here in the interests of obtaining some rare antiquities. The relics of Arzador. Aha. But this whole thing became a disaster right Az kell nekünk. Relics of Azizal. Mi történt? You come out of the northern ashlands, you don't expect things to go easy, you know. But this was something outside my particular expertise. When I first got to Kolbjorn, you couldn't even see it. Buried in the ash, like most other things on this blasted island. Dug out a pile of the stuff taller than me just to find the barrel. Who knows how much to reach the door? Excavating isn't exactly my specialty. Even if it was, the ash storms fill it in faster than you can dig. Hmm. You think I've got that kind of money? Money! I No! get paid on delivery. Can't afford to go out of pocket for 1,000 centimes on this. Takes money to make money, all that rot. There's a lot of it at the other end. But I can't get there without a little kick to start it off. A lényeg az, hogy itt be kell fektetnünk egy kis mánit. Mivel nekünk van most elég pénzünk. Ezért... Hát, de ezért kérdezek, You milyen ever hear treasure. of Arzador? Azizal. He was Egyébként the first Azizal great tudok egy Nord más. enchanter, maybe even the first human to master Elven Igen. methods. His best work was buried with him, though. A lényeget elmondtam, hogy... The relics are supposed to be down in his tomb. Now, they're old, and they're powerful. A combination like that makes them pretty valuable To certain people, and I happen to know certain people. Igen, és ennek az Azizalnak a relikje kell nekünk. Azizalnak van egy ilyen full armor setje itt ebben a baróban elrejtve, és az egyik armor, vagy hát az egész armor set arra képes, hogy megboostolja az enchanting killünket. Úgyhogy hiába van nekem a 100-as szintű enchanting, még lehet még erősebbé tenni, ugye potionökkel, ami van potionünk, de még ezzel a relikkel még erősebbé lehet tenni, és akkor szeretném megcsinálni az új armor settet, hogy ugye maximalizáljam a hatást, úgyhogy ezt minél hamarabb jó volna megcsinálni és kibányászni, úgyhogy itt a pénz, befektetek. What? Are you serious? Jó, hogy... Well, I think I could make that work. We can sort out the details of our little arrangement later. But for now, És ez azért jobb minél hamarabb elkezdeni, mert időbe telik még ugye kibányásszák a helyeket. Persze, itt van először 1000 goldot kell befektetni, tessék. it's all here. Well then, looks like I have a good bit of work to start De on. majd itt lesznek I'll problémák head back to közben. Ravenrock and round up some diggers. Once we've got something worth... Na és még itt ők bányásznak, meg keresi a bányázokat, ott Pleasure még doing szépen business with tudunk you, itt partner. kalandozni a szigeten. Úgyhogy ezt fogjuk csinálni most ebben a részben, én úgy döntöttem. Csak jó lenne előbb megszállni majd, várja. El is kezdődött Unearthed. Na ez fog majd így folyamatosan menni. Ugye itt van ez a March of the Dead, ezt is megcsináltuk. De én úgy döntöttem, hogy megszállnék most egy éjjelre, mert rohadt sötétben nagyon szeretek kalandozni. Nézzük meg a helyi fogadót, hogy van-e valami szobájuk. Be lehet oda menni éjszakára. Telefolyik itt? Úristen! Valami támadott. Nem.
képzeltek magatokról. Megvagytak. Vannak mindenféle random értelmű, úgyhogy érdemes kilútolni őket. Főleg azoknak érdekel a kovácsolás, vagy ilyesmi. Engem pont nem érdekel, de jó, ha vannak ilyen ércek, akik ugye mi azt kellenek majd. How people can live in a place like this, she wonders. Várjál, már még lehet, Miriszinek is van kommentje ezért a Solstheimra, akkor az nagyon jó. Neki vagy? Menjünk, aludjunk reggelig, mert utálok sötétbe járkálni egy ismeretlen helyen, meg igazából bármilyen helyen utálok sötétbe járkálni. Meg... De meg ki vagy te? Ez a kocsma, úgyhogy megszállunk ott a Retching Netch. Megint random emberkék, de mi most bérlünk egy szobát, és lehetőleg... You haven't seen Cresius Corellius, have you? That foolish old man's taken my pickaxe again. Micsoda? No, this isn't just your run-of-the-mill pickaxe. I'm talking about an ancient Nordic pickaxe. Ancient Nordic pickaxe, egy olyat is be kell majd szerezni. Hát akkor... I prefer to handle these things on my szerezzük own. vissza ezt a pickaxe-et, Look, mert if you see kell nekem. Cresius, tell him to give me that pickaxe back, and I'll pay you for the trouble. I need to know if you heard anything about House Lalu setting foot on the island. De most megkérdezhetünk őt is Mirákról, de igazából nem tudom többet mondani. A fine question, and the one that I hear most often from visitors to our town. I wish I had a more romantic tale to tell, but I was simply seeking my fortune and chose Raven Rock to ply my trade. Besides, knowing how to repair bone mold armor wasn't very useful in Riften. I had a friend over there, a dark elf named Van Ryth, a very talented armorsmith. Spent a lot of time with the guy swapping smithing techniques. Learned a heck of a lot, including how to repair bone mold. After he moved on to greener pastures, I decided to pack up, move out here, and put those lessons to the test. Been here ever since. Ugye itt ezen a szigeten van egy ilyen különleges armor set is, több is igazából, az is, ennek az egyik a bone mold, csak az ugye szerintem rajtunk nem áll túl jól, meg ugye mi nem hordhatunk armort se mágusként, úgyhogy nekünk ez nem lesz fontos, de ez az Ancient Nordic Pickaxe, ez viszont érdekes. It's the only tool tough enough to crack Stalrim, is what it is. Not many of those beauties left in the world. Forging them is a lost art. The one Cresius borrowed came from the Skull village up north. I, traded them some goods for it. Stalrim. Calling Stalrim an ore is like calling my forge a campfire. Some folks say it's enchanted ice, but I think there's more to it than that. I don't think I've come across more than a chunk or two in my lifetime, and smithing's my trade. If you're looking to learn more, you should head over to the Skull village. Someone there's bound to know more about it Egyesek than I szerint do. olyan, mint a metal. Vagy majd lehet abból is fogunk bányászni egy keveset. Próbálni, hogy milyen. Na de most tényleg kérjünk egy szobát éjszakára, mert aludni kellene reggelig. Sujamma. Az meg mi lehet vajon? Elég elbaszott neve van. But I think makes it taste better than ever. All I need to do is get the word out that it's ready, and they'll flock here for it. Segítek. I was kind of hoping you'd say that. Here, take these samples of the Sujamma and spread the word. If you get rid of all of them,
there's something extra in it for you. Oké. Na de kérlek egy szobát is. Vagy hát ki is kérdezhetjük, hogy miért van ilyen neve. There's actually a funny story behind the name, friend. Snowing elsewhere. A few years ago, I was walking down by the docks, and I noticed a Dunmer staggering along with a bottle of Sujamma in hand. He was one of my patrons and liked to drink heavily, so I wasn't exactly surprised. Ah, but you see, this particular Dunmer was as naked as the day he was born, and singing badly at the top of his lungs. As I'm watching this spectacle, a netch floats over the bulwark towards him. The man looks straight up at the netch, yells, "Have a drink!" and tosses the bottle, and it never hit the ground. Well, the bottle broke on the netch, and it must have swallowed its contents because it started floating sort of tilted. Finally, it stopped and began to quiver. A few moments later, the foulest liquid to ever assail your nostrils spewed from its maw. Az igen. I've seen plenty of drunks in me day, and I'll tell you right now, that netch was sick. True story, friend. True story. Elég bullshitnek hangzik, de elhiszem neked. Na hát akkor... Egy szobát szeretnék. Sure thing. It's yours for a day. De aztán közben kaptunk egy olyan questet, hogy osszunk I'll két show you piát to az your room, embereknek, right this úgyhogy... way. Tessék. What? Neked nem adhatok sajnos. She stays close. It seems like only yesterday I left home, but I No. already feel like Ja, quite... te vagy a Wretching netch, kocsmáros. Thank you, my friend. Neki nem adhatok egy Just And get away them to we taste go. my Sujamma. portyot Once they belőle. take a sip, it'll sell itself. Aha, értem én. Itt lesz a mi kis szobánk valószínűleg. Let me know if there's anything else you need. Na ez az ágyunk. Jó kis szobának tűnik ez, amúgy. Van itt minden sajtól kezdve, ilyen esjam. Olyan milyen íze lehet, de minden stíl. Miért stíl? Ez az én szobám. Nyugodtan megehetnék bármit szerintem. Úgy látszik, hogy nem volt benne az árban a ellátás, úgyhogy elég gáz. Fene ez. Na, most lusta vagyok elolvasni. Nem mehetek semmit a saját szobámba. Ez mondjuk gáz, úgyhogy aludjunk akkor reggelig, mondjuk ilyen reggel 6:30 körülig. Ez egy jó idő. Hogy legyen 7:30, tök mindegy. Ó, picsába, mi a franc? Lefagyott a játék? Here in my shrine, Úristen, that you have forgotten. kalapálom a... Ezért... Mi a fene? Jaj. Ó, tényleg elfelejtettem azt, ha itt alszunk, akkor így... Akkor ilyen dolgok történnek, mert megszáll minket álmunkba a mirák, és kényszerít, hogy One of them taught Mauricio a song kalapáljuk called itt a She'll sing it to you. utcot. Wonder. Grows ever nearer to us. Na, de ez arra jó egyébként, hogy így felfedezzük a szigetnek egy pontjait. Most már itt van egy fast travel pont, úgyhogy ide utazhatunk, de úristen, álmunkba eljöttünk innentől idáig, úgyhogy nem lesz semmi bajunk. Az mondjuk király. Baszta meg ez a mirák. Én nem tudom, mit képzel magáról, nem akartam építkezni ilyen fasságokon. Ő tudja. Na, de legalább reggel van, úgyhogy szerintem azt fogjuk csinálni, hogy szépen megszerezzük a pickaxe-et, és amit a csávó akart velünk megszereztetni. Közben iszok valamit a torkomra, mert kezd kiszáradni. Hogy nem állt, hogyha egy kicsit nyelek egy kis vizet.
Igen. Mert ezt is fel kell tölteni már, mert elfogyott. Na mindegy. És akkor itt van, hogy a generál Karius, erre várni kell, és akkor még itt kaptunk egyet, hogy szeret... Ja, meg disztribútolni kell a sujamát. Szétosszuk ezt a sujamát az egész városba, úgyhogy hát kapunk azért is valami kis manit. Még itt van a kapitány, tessék. Modin Veleth, captain of the Redoran Guard at your Nem, service. nem adhatok neki The security sujamát. of both Raven Rock and Councillor Morbane is my primary concern. A kovácsnak, tessék. Perfect. I was just Ez thinking about heading over for a drink. Thanks for saving me the trip. Hogy a Skyrimbe elvihetem ezt a sujamát, megkóstolni az Tell ottani Precious he emberekkel. better give that pickaxe back to me, or else. Hagyjunk itt a Looking for any... népek. I should mix some of this into my next potion. Jó Who knows ötlet. what would happen? Tehát felrobbanna a potion, de nem baj. Welcome to. Always a pleasure to taste anything. Ez az 3 leadva a 10-ből. Next Huh? time you're hungry, stop by. Take that swill and pour it down a well. Kapd be a faszomat Till akkor. next time. Nyomorult ork. Want to... Geldis needs to bottle this up and send it to the mainland instead of wasting his time out here. His drinks are outstanding. Ez az elfogadta, nagyon király. If you need any supplies, you know where to find me. Keressük meg az itteni álházát és vigyük be oda is. Szerintem ez az, ja. Leítatjuk a járt. You look Feleségét. able to venture Tessék. out. Oh, how kind. Thank Yes, Geldis for me, yes. won't you? Mindenki be lesz itt állva nem sokára. On behalf, good old Geldis is always managing to keep our spirits up. And our eyesight hazy. Thank you. Olyasmi lett, mint valami My doors are open. kerítésszaggató pálinka. What? Oh, no, thank you. I need to keep Jaj, my ne, head ő nem clear. viszik, mert neki nagyon tisztán kell látni, azt mondja. Remember, we are watching Te? If you're looking for supplies, De random őröknek nem jár ilyesmi, úgy látom. Akkor viszek mondjuk a hajón lévő embereknek is. Hát, ha elfogadnak egy pár portyot. Captain Gallen does the business around here. Van Gilland. Yeah? There's nothing finer than dark elf sujam. Na. Like nectar it is. Ez az, neki is nagyon tetszett a cucc. May the wind be at your back, friend. Mennyit kell még szétosztani ebből? Ó, még 3-at kéne valakinek lepasszolni. Vigyünk a túmba. Lehet vajon? Hát ha van fel. Betöltjük a halottaknak, hát ha tetszik. Túmba temetik az embereket. Hát itt nincs senki. Sajnos. De? this may be the frontier. We've still Nem, got nem rules. kérő se. Break them. This should be in Mi a fasz van? Mit csináltok? De nem már, sárkány? Hol van? I'll see you burn. Jó, mit néztek? Valami... nem, csak itt a kis nyomorultak ott. Támadnak ezek az eskalmak, ezeket milyen hamarabb el kell intézni, hogy ne zavarkodjanak itt nekünk. Meghalt? Meghalt, jó. Hozba eljön beléjük.
Na, neked? Excuse me, but the temple... Esek. Get that vile liquid away from me. Ó, most itt álszenteskedik a nyomorult pap. Non-believers are never Ki a welcome. faszom ez? Valami nyomorult pap. Csak az nem fogadja el a jó kis izzal. Ki nem álltam a papokat amúgy. Ezt most szerintem tudjátok, hogyha nézitek a többi sorozatot. Adjunk neki is egy piát, itt ül a sarokba. Consider yourself hired. Ő valamit követő lehet. Sajnos nincs. Nem igaz. Hol vannak az emberek? Stop shoving, would you? Te iszol egyet? Olyan aranyos ez a tudsz. Medicine, nem kérsz egy italt? Nem. Antes sem beléltek, hát írtok már. Mi ez a hely? Mine. Na, itt hát ha iszik valaki. Ha itt van. Itt is. Tessék, yeah. Well, that sounds lovely. Thank you. Nagyon szívesen. Tessék, neked is egy ital. Ne csináld te fesztivált velem, mert nem állok jót magamért. Azért, mert én vagyok itt a... Maybe. Been difficult trusting people lately. They think I'm crazy. But mark my words. Itt is egy új quest amúgy. Úristen, megrohamoznak 5000 quest-tel amúgy. Akkor eljövök erre a szigetre. De ez is valami jó cucc. Minden jó. A secret the East Empire Company swept under the rug 2 centuries ago. It killed my great-grandfather. Az égön Left öcsém. Raven Rock with a worthless and tainted mind. Gratian Kyrelius. Nem erre akartam rámenni, de mindegy. Entire life exploring ancient ruins across Tamriel, and he died in these very mines almost 200 years ago. Hogy halt meg? The East Empire Company called it a terrible accident, claiming that he was lost in a rockfall, but I know better. My wife and I were cleaning out our home, and we came across some of my great-grandfather's things locked in an old chest. I found an unsent letter he'd written to the East Empire Company, and a key. It describes a discovery that was made in the mine by some of the diggers. They wanted Gratian to take a closer look. Most el fogja nekem mondani az egész életének a történetét, de nem baj. Így türelmesek vagyunk, úgyhogy meghallgatjuk. It is. Well, I assume it is. I haven't been able to find the entrance. Finally, someone who believes me. I'm telling you, there's something big down there. Something that the East Empire Company wanted to hide from everyone. Look, my wife nags that I'm too old to go traipsing around these mines chasing my story. Time's my enemy. Lehet meg kéne csinálni ezt a questet előbb. Még jön a Ralisznek a levelei. Ez elég fontos tudsz. De előbb adja ide a Dexet. Nála van az Dex. I'm hoping it will help. Here's everything I have. The letter, the key. Please, do this for me, so I can finally regain the respect that I've lost. Jó, megpróbálom megcsinálni, de itt van, kóstold meg ezt a nagyon király piát, mert... He's begging for patrons again, eh?
Well, I Így áll csak. could have just a bit. Na még egy darabot kéne adni valakinek. Amúgy itt van a... Én az a pickaxe. The damn fool doesn't even deserve to have it. The pickaxe was made for mining, not selling. I'll bet he stole it from the skull in the first place. Ez nem a tiéd, he. Oh, very well. Here. Tell him I hope he drops the thing on his foot. Oké. Hát akkor odaadjuk neki a pickaxe-et, és akkor azzal is egy pet letudva. De ez ide visszajövünk. Ezt megnézzük, hogy mi van itt. Nem tudom én sem, hogy miért. Jó idő van most itt. Vissza királyságos. Miért itt? Na, itt egy kis pia. Well, tell Geldas that Miri says she really appreciates it. Szívesen. Meg is van. Visszamehetünk Godrishoz is, vagy kihez. Megmondjuk neki, hogy megcsináltuk a tudtot. Akkor hát, ha ő is leperkál nekünk, vagy 1000 goldot, és akkor lesz egy kis money. Welcome to the Wretching Netch Corner Club. Home. Perfect. All that's left now is to go ahead and wait for the patrons to come in. As promised, here's a little something for yourself. Ez az 1000 gold, na az már egy szép pénz. Köszike. Safe travels, Bye bye. Outlander. Na akkor most visszahisztük az exet. Hogy hívjáknak? Kovácsnak? Ő is hát hozzánk vagy 1000 goldot, és akkor már nagyon-nagyon boldog leszek. Remélem, hogy így lesz. Bár... Ha jól emlékszek, azt mondja, tartsuk meg az exet, hogyha nem biztos, hogy fog fizetni. So, you finally tracked down old Cresius, eh? Quite a character, isn't he? Tell you what, since you went through all the trouble of finding tényleg, igen. you keep it. Nem baj, jó, az ex is kell. I just wanted to remind that codger you can't just go around taking things from other people. Az ex is nagyon jó tudsz. The message, I'm satisfied. Besides, that pickaxe hasn't done me any good in years. Maybe you can put it to good use. Majd májnolunk vele egy kis Skyrimet. No, wait. Maybe. I don't know how I know that name. I'm not sure. I don't want to talk about this. Jó, akkor. Bring your weapons and armor to me. I'll fix it up right. Na, kiosztottuk a piát, visszaszereztük az exet. Akkor már csak ugye van ez a March of the Dead, hogy megöljük General Carius-t. Meg itt várjuk el a levél a Rallisznak a levelére. De nézzük meg, hogy ez a Creation Cariusnek hol van a lapja. Ezt fogjuk most csinálni. De még mielőtt csinálnánk, itt mentek nagyot, mert történhetnek dolgok, amit esetleg máshogy kell majd csinálni, nem tudom. Itt most majd fogok egy pár nagy mentést csinálni a biztonság kedvéért, bár igazából ismerem nagyjából, hogy mi van itt, csak sose tudni, hogy... Sose tudni azért mégse, hogy... Mi a helyzet pontosan. Amikor felrakom a parzsot, mennyit kapok? 350... Ez az 50-et, 300 armor ratinget adok. Arra gondoltam, hogy lehet, hogy ki kéne rakni itt az alterációba a dual castot. Mert dual casting, alteration spell, overcharge the effect into even more powerful verzió. Mennyivel kapnék több armort vajon magamra? Arra kíváncsi lennék, úgyhogy... Csak az a baj, hogy egy darab perkem van, azt nem biztos, hogy arra akarnám elbaszni, hanem valami másra talán. Mert nem sokára meg lesz a 100-as restauráció is, úgyhogy arra is mehet majd. Itt megvan a 2/2, nagyon király. Ugye itt is lehetne dual, most ugye több perkén igazából. Hát azt tanulni kell többet. És ugye most elkezdtünk tanulni one-handed-et, mert már nem tudok mit tanulni. Igazából one-handed lehet tanulni,
Gondolkoztam azon, hogy tanuljak még majd alkimiát is, ami 50-esen van, vagy speech-et akár, az is elég magasan van. Mert ugye most bele kell kezdünk olyan iskolákba is, ami igazából nem nagyon lenne szükségünk, azért, hogy meglegyen a level 80 vagy 81-es. Hát csak úgy fogunk tudni találkozni az Ebony Warriorral majd a végén. Spoiler alert. Azt szeretném majd elérni valahogy. Na de minden igaz, akkor erre kell menni. Itt van a bánya. Akkor itt menjünk lefele. Hát itt van velem Lucien, meg Mériszi, hogy ők neki elég kell, hogy... kurva anyátok. Neked is. Akarod bírni. Rohadt pók, meg rohadt patkányok, mindenütt. Az ki van velük. Már most. Mi ez a Iron Ore? Erre mi van? A kurva anyád! Oly, de utálom ezeket a pókokat. Baszott pókok mindenütt, hát a rosszság beléjük áll. Örülön nem szeretem őket. Arra le tovább, vagy erre? Anyátokat. És nyomorultak. Ahogy rohagy meg te is, új! De utálom. Sok pókot itt. Aha, itt lesz. Itt át kell törni ezt a deszkát, tudtok. Akkor itt bemegyünk szépen. Megnézzük, hogy mi a helyzet. Meg van itt ilyen... Vannak itt a szigeten elrejtve ilyen random East Empire Company Strongbox-ok. Azokat érdemes kinyitni, mert van bennük. Majd mindjárt. Azt mondom, hogy itt szerencsétlenkedek, ezt használjam a lacskrakot. Nem szerencsétlenkedek itt 10 éve. Expertel, amikor lehet belőle adept is. Tessék. És van benne egy ilyen East Empire pendant, amit nagyon érdemes el. Igaz, hogy ott látszik, hogy csak 25-es valjút ír. De ezt érdemes elrakni, mert a főtéren van egy csávó, aki megveszi és fizet. Nagyon sokat fizet érte. Tehát darabjára sokkal többet fizet, mint 25 gold. Neki kell odaadni majd. Ezt érdemes elpakolni minden áron. Mindenképp. Hogy menjünk tovább a mélybe. De hogy tudom. Ilyen YOLO módban vagyok amúgy. Azon sem emlékszik már, hogy mi van itt. Arra emlékszik, hogy valami fontos van itt, úgyhogy oda kell ügyelnünk nagyjából, hogy jönnek ilyen random fasságok, de megöljük a picsába, mert nem ébresztett. És kapsz egy kis bátorságot is. Te is, Lucien. Tedd meg, hogy mit tudsz. Tudom, hogy majd nem deadlordok jönnek, basszus úgy. Hagyjál csak le, de kurva sürgősen. Anyád. Jó, jöjjetek!
Gyógyuljatok. Ingriszi. Haha, hogy megmerevedett. Ciao, közben nyomorult. Vaj, ez az. Kapcsolok lámpát, mert nincs lámp. Onnan lövöldöz a majom. Kurva anyját amúgy. De mi a szart csinálják? Ezt meg kell ölni ott. Autótargatunk sem érni be. Úristen. Ezt szart képzel magáról, hogy ott felébred. Csak Lucient, az igen. Lucien az nagyon fut. Menjünk innen fadba szerintem. Jézusom, elég el van baszva az a hely. Mert innen jöttünk be. Ugye? Keltek felfagynyomorult drógerek. She smells lots of their lords here. Itt? Mit? Szagol? Nem értettem, de valami furcsa dolog. Nyomorult jégfat. Jaj. Itt volt fent a csávó, amúgy lőtt minket nyillal. Aha, itt még lesznek, ne csak ne. Hogy kell felfele? Akik le. De csak kurva sürgősen. Aktívan. Ó, mennyien keltek már fel, hát azért vegyek majd vissza. Mi a fasz képzelt magadról, hogy itt jössz? Na. Elkezd. Gyerünk Miriszi, mutasd meg. Látszik Miriszi ilyen íjásztipus, úgyhogy... Úgyhogy majd adok neki valami fasza íjat. Anélkül úgy néz ki, nem boldogul. Kapsz egy kis kurázsit. Ez az még is. Följétek azt az faszfejet. Hol van Lucien, amely rég feladta küzdelmet amúgy? Szerintem már igen. Gyerünk, kacol! Kicsit kaotikus a küzdelem, de hát ez van. Ez. Ebony Sword, azt mondja, csak elrakjuk.
Jézusom. Ez az ilyen hílej. Remélem nem ragad be oda egyben, mert olyan mérges leszek. Az a lényeg, hogy ebben egy swordunk van. Csináltunk belőle majd Daedric-et. Jó drágán eladni. Master lokkos kurva ezt biztos nem fogok elkezdeni nyitogatni, úgyhogy lacskrakkoljuk szépen, legalább expertre. Úgyne. Kurva jó az a spell amúgy. Na. Így ne. Dwarven Orb. Diamond. Nem jó az értékarány, de YOLO. Legyen így. Szükség van a moneyra, de most sokat költettük a hátépítés miatt, meg minden miatt. Még sokat fogunk, mert be kell fektetni a pénzt, mert nálunk van a, ugye. Hadd csak ide. Itt vannak random izék. Gyere Miriszi, csak benned bízok. Dead Bell, az már van elég. Még izének amúgy egy csomó Nernroot kell Ingunnak amúgy. That ball of light you can do? Marisi can stare at it for hours. But her eyes will hurt. Azt mondja, hogy tudnál nézni egy órákig, amit azt a light izét csinálok, azt a fényt. Mert ugye macska, jány. Várjál, ne belső nézetben, a külső nézetben csináld. Így. Így ne. Kibányásszuk ezt a kis Skyrimet. Nem tudom, hogy fogjuk-e használni, majd az kiderül később. Nem nagyon van szükségünk ugye armorra. De majd meglássuk. Lehet csak úgy craftolok valamit, csak úgy funból. De azt hiszem, hogy Skyrimet meg tudja munkálni, az kell magasabb szintű kovácsolása, ami nekünk nem hiszem, hogy lesz, vagy igen? Meeting 55%. Nem tudom, hogy Skyrimhez még kell, de szerintem nem biztos, hogy meg lesz nekünk, úgyhogy most nem ígérek semmit. Arra tovább, adjad fel, vörös híjadó. Ramora. Hol van Lucian? Elrágja meg az arcát. She's not a grave robber, or mostly that is. Meg. Bruce, go down!
Csépeld, ez a remora. Megmerevedett. Vagy gyönyörű. Ebony bow, ebony arrow. Csináltuk ebony bow-t, ami jó drágán el lehet adni. Lacskrakkoljuk ezt is, mert lusta vagyok most nagyon. Ez van. Használjuk már, hogyha itt van. Nálunk disenchantolóság. Nem, csak a saját ruhámat tudnám disenchantolni, azt nem. Hopp, nem ez, hanem... Vajs. Lucien lemaradt, ami elég aggasztó. Szegény Lucien, hogyha így folytatja tovább, akkor lehet, hogy el fogom küldeni a picsába. Érzem, hogy neki lesz még valami questje, úgyhogy ezt muszáj vagyok megcsinálni. Nem szeretem, amikor így lógnak a followerek. Mi a munka már? High Spike. Na, ki vagyok segítve. High Spike. Ekkel ilyen fasság. Hopp. Csadaplokkos chest. Blocking szerintem van, de mindegy, erre azt már legfeljebb később kidobjuk. Erre tovább. Hol emlékeztem el? Az az, hogy nem él velünk Lucien. Hoppá! Ujjjjjjjjjjjjjjjjj! Hallottam, mit mondott Mirissi. Mirissi mondta, hogy nem kéne mint bejönnünk minden sírba, és igaza van. Na hát itt van a cucc, ami kell nekünk. Gracian Carelius, itt van a Bane Faszinek a napja, itt van ennek különleges kard, meg a naplója. Elolvassuk a naplóját, amiben minden le van írt, mit kell csinálni. Tehát Gracian Journal. Ezt most nem fogom elolvasni, mert így a múltkori részben annyit olvastam ugye az új Farit Mirissinek, hogy szerintem elég volt az egész filmre. A lényeget úgyis tudom, hogy mit kell csinálni. Itt kérem szépen azt kell csinálni. Biztos csak ezért mentek, hogy nehogy bebugoljon vagy valami, mert itt van egy olyan rész, hogy azt kell itt csinálni, megfogni a kardot, amit találtunk. Így, akkor itt ütni. Ha. Csak még ugye nincs sok staminánk sajnos. 100 staminánk van, ami rohadt lassan termelődik. Igen, és az van, amitől féltem. Ugye felraktam én rengeteg új
combat modot. Új combat mozdulatok vannak, tehát máshogy fogjuk a kétkezes kardot, meg minden. És hát úgy néz ki, hogy nem tudok sajnos ilyen alakú ütést kiadni magamból. Úgyhogy ez az lesz, amitől féltem, hogy ezt nem fogom tudni megcsinálni ezt a questet rendesen. Mert felraktam tehát rengeteg ilyen új combat módot, új combat animációk össze-vissza, és sajnos ez a fegyver nem akarja azt csinálni, amit kellene csinálni. Ja, a lényeg ennek az lenne, hogy egy oldalirányú heavy strike-ot küldjek oda is. Aztán egy egyenes irányú heavy strike-ot, amit tudnék is. De oldalirányút nem tudok küldeni, ami ugye emiatt így nem tudjuk megcsinálni ezt a questet, ahogy kellene sajnos. Úgyhogy éreztem én, hogy ez lesz, hogy mielőtt bejöttünk ide. Úgyhogy szerintem azt fogom csinálni, hogy YOLO. Mentettünk egyet. És akkor szépen beírom, hogy TTL. És akkor átsétálok így. Így. Kész, nem tudok mit csinálni sajnos. Ajajajajaj. Hoppá, azért meg ne halljunk. Meg ne halljunk, használjam a Become Ethereal-t. Olyan, sokan vannak. Jaj, majdnem meghaltam így is. Hát és itt az a baj, hogy itt nem jött velem Miriszi, meg senki. Dremora, téged választalak. Hajtsd fel. Lámpát is egy kicsit. És akkor így kell tovább mennünk sajnos. Itt lesz egy boss, akinek a kurva anyját előre is. Mégpedig használjuk a mi kis time alterünket. Küldjük meg egy pár jégcsappal, és akkor hátha érzi a törődést. Vegyünk egy kis piát is, mert miért ne? Na mondjuk így adsz a piát, hé. Így ne. Valaki lövi nyilla. Midiszi mégiscsak utána teleportált, vajon? Jaj, óvatosan, mert nagyon erős a sebed. Mátra szintű felre küldi a cuccot. Ott van. Tudjuk egyet. Na, hova tűnt? Eltűnik egy... Kifagyasztjuk a lelkét. Vágd le, ez az. Meghalt. Király. 250 gold, és Zakrisos volt. A csávó, akinek sok rezisztencia volt, 50% meg spell damage. Sok spell damage volt.
Ez is egy Dragon Priest volt itt. Egy ilyen Dragonbornos Dragon Priest. Ugye nem tartozik az eredeti Dragon Priestek közé, tehát ezzel nem tudjuk kihelyettesíteni a hiányzó maszkot, ami nekünk ott vár minket. De ez is egy ilyen különleges maszk. Még van egy shout és Dragon Aspect shout, az nagyon fontos nekünk meglegyen mind a három, úgyhogy ez az első szava. Dragon Aspect. Már nagyon jó, hogy ide lejöttünk, hé. Mit gondolsz erről, Mirissi? Yes? Valamit mondjál, valami szépet, nem tudsz semmit? Hát akkor... She stays close. Meg kéne csinálni neki is ezt a questét, amit itt feldobott, majd lehet a következő részben azt fogjuk csinálni. Ez itt. Menni kell Rorikszedből valamit elintézni neki, de nem tudom mi lehet az amúgy. Úgyhogy izgi. Nagy boss chest. 2 golda, csodálatos, hát... Na. Akkor... Lootoljunk egy sort. Magic a regenerált 80% faster. Hát ez sokkal, ez faszat. Ugye... Olyan milyen hangok vannak itt. Sajnos félelmetes hangok vannak itt, de azért, mert ugye itt van egy ilyen Black Book nevezetű tárgy, amit el kellene olvasni, mert ez egy különleges cucc. De mielőtt azt elolvasnánk, én mentek itt egyet, és gyorsan elmegyek WC-re, mert nagyon kell húgyozni, úgyhogy mindjárt jövök egy ilyen 5 perc, egy pillanat, és itt vagyok.
Na itt is vagyok, skaszok, visszajöttem. Csak... És akkor folytassuk is. És eszembe jutott, hogy most ugye be kell mennünk abba, el kell olvasnunk ezt a könyvet, és be kell mennünk egy bizonyos helyre, és oda nem fognak tudni követni a követők, ami elég szomorú. Mert az a hely el van baszva. Úgyhogy... ez ilyen jóló lesz. Úristen! Magába húz a csápos könyv. Meg is jöttünk. Ide kellett nekünk érkezni, és ezt... I know you, champion. Aha. The Agma in Flames was only the beginning. Igen, itt van Hermus Mora. De ki vagyunk mi a championje. Is Apocrypha, Championje. where all knowledge is hoarded. Sate your thirst for knowledge in the endless stacks of my library. If you tire of the search, read your book again to return to your mortal life. For a time, the lure of Apocrypha will call you back. Jó, hogy engem érdekelnek a könyvek, hé. Mindet elolvasom. No, felismert minket Hermus Mora, mert ugye már megcsinálsz neki az Agmain filmjémat. Ez az évbirodalma, úgyhogy itt olvasgatnunk kell egy csomót. De a lényeg az, hogy most eszembe jutott, hogy általában a követőnek van egy ilyen... Aha, teleport Melissi, tessék. Érzom magammal hívni, hehe. Igen, meg Lucian adott nekem valami rezonáns izét. Rezonáns cuccot. Lucian Resonance Sphere. She stays close. Find Lucian Flavius, de hát hol van? De... nem lehet ide hívni vele? Ó, baszki. Nem jó. Hiszem ide lehet vele hívni, de ezek szerint nem. Na mindegy, itt van legalább Melissi. Tudok summonolni Tremorát is. És akkor ennyi. Közben ilyen csápok próbálnak meg csápolni, de azokat igyekezni kell elkerülni. Meg jönnek ezek a köcsögök, azokat igyekezni kell kiírni. Arra kell figyelni, mindig fel legyen véve a pajzs nekem. És akkor nyugodtan szembe tudunk szállni a népekkel itt. Mystery of Talala. Talala. Conjure Seeker könyv. Agasta Quata Quasis. Tényleg Melissi valami könyveket akar olvasni, remélem ezeket, mert akkor nem raktam el. Challenger is near. Weakling. Hol harcolsz? Mit csinálsz el?
Nyugodj meg! Nyomorult. An immortal Ile. A book containing accurate information of the evil perfekció. Ez nem tudom mi, ez valami mod lehet. Hát... Ez valami weapon forge-lásról ír, és valami mod. Majd megnézzük, hogy mit lehet forge-olgatni. Hát igen. Nem értem én ezt, hogy mi a fene folyik itt. Tudtam, hogy onnan ki fog jönni egy olyan genyó. Feküdj el ott a savba, úgymond. Oblivion vigyen el. Oblivion. Lazulott a savba, fürdőjük. Volt nála eminens blocking, meg egy csomó gold. Nyaklánt. Micsoda, ez too much to carry? Hát ne idegelj fel. Dragon Scale-t akkor már eldobjuk. Így ne. Vigyed. Mi kell? Vigyed, nem kell nekem szarság. A lépcsőt nyitják. Frenzy, Black Soul, Frenzy, Black Soul, egy csomó Black Soul gem van itt. A Words of Philosophy, ami még jól jöhet majd. Mikor filozofálni akarok valamiről. Fear, meg Fear. Aha. Ó, és ott is van a könyv. Mivel ez az első könyvünk, ez ilyen rövid, de igazából ez ilyen változóan hosszú. Feltom, counterelizolni lehet. Mi a bolt of feet that does not have a point of fire damage that heals a target for 3 times. Ez valami érdekes spell lehet. Majd kipróbáljuk. De itt van az, ami nekünk kell. Book Wind of Change. Akkor itt lehet választani 3 opció közül majd. A legjobbat válasszuk ki. Companion Insight. Companion your attack shot and destruction path not hurt damage to follower. Ez egy nagyon jónak tűnik. Polar. Reading skill, books give you extra skill point. Ez is elég jó. Lower Insight. Lower Insight. Do 10% more damage and get 10% better price from people of the opposite sex. Wow. Na hát akkor... ezt gondolkozni kell. Picit. Mert ugye nekem fel van rakva egy ilyen kompanionos mod, ilyen kompanion kezelő mód, ami azt már eredményezi, hogy ne sebezzem a kompaniont a saját spelljeimmel, meg shoutokkal, úgyhogy az hülyeség lenne kikérni még egyszer. Így valószínűleg itt a legjobb az, hogy sebezzek többet az ellenkező neműek ellen. Nem?
Várja, hogy működik ez? Ez egy jó cucc. Én ezt kérem. Lovers Insight. Én mondom, van az egyik mód azt csak eredményez, hogy nem tudom sebetni a kompaniont. Csatába. Hát ez egy még kismértékű csalás, tehát... Nem tudom. Ez se rossz, meg ez se. De 10% sebzés az ellenkező neműek ellen, meg 10% betört. Tehát az mindig jó, ha van. Na, villódzunk egy cseppet epilepsziát, hozzuk rá az emberre azért. Oké, nálunk van a könyv. Még könyv van nálunk. Wind of Change, nagyon király. Ne takarodjunk innen. A lépcső. Most valamiért nem akarja a lámpa adni a fényét, ami elég zavaró, de... Ő tudja, nem értek én ehhez. Na, nincs fény. Jaj, nem már. Nem akarok banditákkal harcolni, ilyen kurva sötétbe. Dramora, csinálj valamit. Valamiért nem ad fény. Én meg felgyújtom, azt nem ad fény. Megdugott a rohadék. Valamiért valamit nem jó. Jó megmondtam, mi? Nem az fényt a fény. Nem jó ez így, bassza meg. Szar dobjak el. Ezt itt szarok rá a blockingra. Akarodj. Az fény még mindig. Remélem Miris itt van mellettem, mert fosok most ebbe a sötétségbe. Ott van. Menj előre. Remora. Űszolgám. Öld meg mindet, mészárold le őket, mészárolj. Mészárold le mindet. Tényleg a rohadt íjászokat. Kurva sötét van. Tiszta ijesztő, mint valami fadmofóbiás fasság amúgy. A rohadt eged bele. Valamit be van bugolva, hogy nem ad fényt ez a cucc. Igaz? Itt egy kiárat. De itt valami bug van, nem ad fényt. Ráadásul kint is kurva sötét van, és még mindig ez eltorzított torzításban vagyunk. És lefagyott a laptop, mint a kurva élet, úgyhogy bassza meg most már. Írtsunk itt mindenkit, mi hamarabb, aztán húzzunk innen, mert baj lesz. Ráfrissítek erre a nyomorult laptopra.
Tudod meg, mészárolj. Így. Na, úgyhogy húzzunk visszafele innen a Raven Rockba, szerintem. Hát, ha kijavul ez egész, és mi ez a csontváz? Úgy néz ki, kijavult minden, most már normális az ég. De újra meg kell nyitném a laptopon a... Sajnáljuk, összeomlott, azt írja, ez a nyomorult. Kurva anyját amúgy. De gyűlölöm amúgy az egész kibaszott laptopot. Mindig itt szerencsétlenkedik, ez olyan kellemetlen. Vissza kell menni majd Crashöshöz. Crashös. Ó, még frissít. Basszus. Frissít a laptop. Egy szar az egész. Istenem. Na, ha most betölt, akkor királyságos vagyok. Gyerünk! Harcolj! Úgy tűnik, hogy megy. Jó lesz ez így. Na, vigyük vissza Crashöshöz a cuccot. Crashösh? Hol vagy Crashösh? Csösz. Csösz. Az meg ébredj már felfele, hát nem igaz. Na? I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Itt van, megtaláltam mindent. You're back. Please, tell me what you found. Let me see that. Huh, I knew it. Gratian's death wasn't because of a rockfall. It was just a story to keep people away from the tombs. Now that I have his journal in hand, I can get some closure from the East Empire Company. Make them pay for lying to everyone. Sok szerencsét vele. Thank you. Now, I believe I owe you a little more than a debt of gratitude for all that work you did. Here, it's not much, but it's the best an old retired miner can do. I recognize the name, but I don't know how I know it. It sounds so familiar. It's so strange. I feel like it's from a dream. Something about the Earthstone and a shrine. That's it. That's all I can think of. Our home has stood in Raven Rock since the colony was founded.
Grayson helped build it with his own 2 hands. After Grayson died, he left behind a wife and a son. My grandfather, Relicus. Relicus lived there for quite a long time, working in the other sections of the mine until he was slain by reavers. I never knew my father. My mother and I always lived alone. I asked her about him many times, but she seemed angry and refused to speak about him. So eventually, I let it go. When I was old enough, I began working in the mine, hoping to make my fortune and eventually move to the Imperial City. Unfortunately, yes. I only had enough coin saved to send one of us back to the Imperial City. So I sent my mother alone. I wanted her to see her homeland before she died. Until I met my darling Aphia, yes. I suppose you could have called me a bitter old hermit. Now I'm just old. Those cowards left decades ago. Every single damned one of them. The moment the ebony mine dried up, they pulled up stakes. Ridiculous. Well, you know it as well as I do. Raven Rock Mine wasn't empty at all. It's still rich in ebony ore. I come from 3 generations of miners, and I couldn't get anyone to believe me. Well, we showed them, didn't we? Hát igen. Kiderült, hogy a bányában még van ebony. Most már bányászni fog a csávó megint. A fenével súlyoztál engem, hé. Azt bejárjon beléd. Jaj, már nem vesztítem a part, gondolom ez. Pontosan beléd. Na mindegy, menjünk, azt gyalogolok és megpróbálom eladni a cuccokat. Jár. Na hát egyszer megvolnak. Szereztünk egy fekete könyvet, egy fekete cuccal, és már lehetünk nyugodtan rók. Megvan, ez egy aktív effekt amúgy, ez a Lovers Insight, vagy mi. Ha jól tudom. Itt van Lovers Insight, tehát innentől kezdve 10%-a több damage-et csinálunk férfiaknak, meg 10%-a több goldért tudjuk eladni az itemeinket, ami nagyon jó cucc szerintem. Ezt ki is próbáljuk most. Raven Rock passed through the Oblivion Crisis more or less unscathed. One of the few places that did. Milyen jó, majd Lucien tud itt beszélni így a Raven Rockról, meg ezekről, tisztára király. Tényleg itt az ideje, hogy tréningeljük megint majd. Ki kell tréningelni a csávót, valami nagy menővé. Glover Mallory's the name. If you're looking for a smith, the finest weapons and armor. Eladom neked a cuccokat. Hát ebben is cuccot ugye gyűjtünk, mert daydrinket lehet belőle csinálni. De ezek mehetnek. Meg most már ez is mehet, ez a pickaxe, mert van Ancient Lord pickaxe-ünk, úgyhogy nyugodtan vedd meg. Ezt megtartjuk mindenképpen, a Dragon Priest maszkot, azt nem adunk el sose. És még így is 265 vétünk van, ami elég sok, úgyhogy el kellene adni még valamit. Nem tudom, ennél a csávónál itt. Hol vagy? It's busier now that things are starting to look up. I get mining gear? No. However, I used to sell East Empire. Na igen, neki kell hozni a pendantokat amúgy, és ő jó drágán megveszi őket. Nagyon fontos, hogy ide ennek a csávónak adjátok el, ne pedig 25 goldért valami randomnak. És sokat ad érte. They're no longer being made, so they've become a collectible. I'd love to get my hands on a few of them.
Tessék, itt van. Well, well. Seems you're proving fairly useful for an outlander. Here's your coin. Keep bringing me more. Igen, és van egy csomó elrejtve a szigeten amúgy. 500 gold. Az már sokkal több, mint a 25 gold, amire el lehetne adni. De igazából, ha még később adjuk el, neki még többet ad érte. Már volt olyan, hogy én 1500-et is kaptam ilyen pendantokért. See for yourself. Adjuk el neki a szemetet, amit el tudunk adni. Mi ez a Potion of Water Walking? Az igen. Hát under speech. Már elég király azért. Van egy csomó scratchünk, meg van egy csomó ilyen könyvünk, amit el lehetne adni. A Conjure Circle-t azt megtanuljuk. A vad elfek, az érdekes könyv lehet. Nagyjából ennyit tudtam így eladni hirtelen. Megkeressük mindent. Na, de még így is 253, ez rohadt sok súly. Na hol van? Mi volt? Vad elfek, meg ez a Cauterize, ezt megtanuljuk, ezt is meg elolvassuk. Majd elolvasom magamban, mert úgy látszik, hogy elég sok írás van. Ez meg a házunkról a papír, hogy mi tulajdonunk a föld. Ez az. Ja. Akkor megszereztük az Ancient Nordic Pickaxe-et, ami nagyon jó tudsz, majd tudunk vele bányászni Starrét, fogom bányásztunk is. Meg kinyitottuk újra a bányát, mert felfedeztük, hogy mi a titok ott. Ez megvan, ez a quest. Ez, hogy Locate East Empire Pendant, ez ilyen majd éppen ahogy keresgetjük, tehát ezen muszáj bepipálva lenni. Hogy várjuk még Rallisnak a leveleit, meg ugye itt van ez a March of the Dead, ezt most megnézzük szépen, hogy mi a helyzet. Várj, megnézzük, hogy mennyi az idő. Igen, szerintem aludjunk reggelig, menjünk megint a kocsmába aludni. Én későn már azért elég rázós missionre menni sajnos. Most tudni, hogy mi lesz ott, meg ki lesz ott. Meg lehet kérdezni, hogy milyen a helyzet, hogy kinyitottak a bányák újra, amit mi okoztunk, hogy kinyitottak a bányák. How do you think? It's a blessing. I've got regular paying customers again. Thirsty workers at the end of the day, and more coin than I can tök count. királyok vagyunk, hogy kinyitottuk a bányát újra. Sure thing. It's yours for a day. I'll show you to your room. Right this way. Mutasd meg! Hú, bakker, olyan fáradt kezdek lenni, pedig még csak 3 óra 43 van, ami már jó sok, de picsába legalább reggelig tolni kéne. Aztán majd legközelebb talán holnap délután fogom tudni folytatni, ha minden jól megy. Össze-vissza, ahogy az elő van írva. Let me know if there's anything else you need. Nekem csak erre az ágyra van szükségem, és akkor alszok a reggelig. Így elég is. Így aludtam, hogy így
Mentek együtt. Hey, Marissa thinks she has a cold. Can you heal it? Persze. No, she's all right. Don't hex on her. Nem mondtad. Jányom. Na, akkor nézzük azt a General Carius-t, mert úgy emlékszek, hogy az ilyen erődbe kell menni. És akkor szépen ott el kell picsázni a csávót. Rengeteg hamu van a levegőben, még mindig amúgy. Vannak itt ilyen random esjamok. Esjam, kaja az amúgy egy health restore, hát az jó kevés. Az jó kevésé. De egyébként, hogyha meg akarnátok változtatni, amit itt a könyvbe választotok, perket, akkor csak újra el kell olvasni, és akkor ott természetesen a pódiumnál is akkor akár megváltoztathatjátok azonnal, tehát nincs kőbe vésve, ezt érdemes tudni. Ezt érdemes tudni. A takarodj, mi a franc vagy te? Mindjárt innen. Na. Rohadt bogarak. Azt képzelnek magukról. Van rajtuk Kittin Plate, amiből lehet armort csinálni, nem jó? Egy harcosnak mondjuk, aki használ Kittin armort, meg ilyeneket. Ugye a Kittin armor az egy nem egy rossz armor. Ha emlékeim nem csalnak, csak ugye mi mágusok vagyunk, ezért nem élünk ilyen fasságokkal. Hogyne. Minél hátnál van egy lejárat is, de most nem megyünk be, mert... Várjál, mert... Nem reggelig aludtam? Tiszta idióta vagyok? Ezek szerint. Na lehet, hogy idióta vagyok, mert már késő van, és már azt tudom, mi a fasz csinálok. Én úgy emlékeztem, hogy reggel 6-ig aludtam, vagy 7-ig. Ezek szerint nem. You're big and very strong, but she's faster and smaller. Azt mondja, hogy nagy vagyok és nagyon erős, de hát igazából nem vagyok annyira nagyobb, mint a hé. Miről beszélsz, jányom? Ott a vulkánó. Jó kis zenék szólnak erre amúgy. Fort Frostmoth. Hagyott molylepke erőd. Jaj. Nem éppen örülnek nekünk erre fel amúgy.
Látom, hogy egy falat is teszek eléjük, nem csak sebzem őket. Igen. Men, an invader has entered the... Invader vagyok, hoppá! Fort Frostmourne will never fall. Long live the Empire! Hoppá! Rögtön lát engem, hé. Vágolt, csak szépen a láttál. Ilyen fasz képzeled magáról. Lautában egy remek sávot. Require key. Ki van ott, akit meg kell ölni? Emberkének a utca, amiben nincs igazából semmi érdekes, ami egy szomorú. Hoppá, hoppá, fel akarok ugrani oda, hopp. Menjünk be fel a helyre, tudsz helyre. A cucc helyre. Bemegyek. Aha, ott vannak, ott jönnek. Próbálnak itt szarakodni. Most már megköszöntem a varázslatot. Ja, ez izé, nem jó. Milyen riszi? Miért riszi aranyos? Ajaj. Dremora. Jön Dremora, vág le őket. Teszek rájuk szólt röptet, és ne. Jöjjetek meg őket. Ez a rétel Solstheim. Nagyon jó. Így kellett csinálni. Master lockot biztos nem fogok nyitni. Lacskrakkoljuk szépen, így. Expert lett belőle. Hopp. Ó, mennyi brandy. Mennyi sör. Úristen, itt annyi fel lehet menni, hogy a rossz baj rám jön. Letter to Selena, ezeket majd elolvassuk szépen. Úristen, Selena, az ki lehetett? Maximian Axius. Maximian Axius, ez milyen névember? Hát... csinálj már magaddal valamit.
Erre van valami lent, úgy emlékszek. Aha, tudtam én, hogy itt vannak. Die, beast. Die, beast. Na, Lucien előkerült, basszus, egyszer csak így berobbant a semmiből. Hogy a francba? Még van reménye számára. Hildariznek a journalje. Biztos fontos, hogy elrakjuk azonnal. Ebony Word of Annihilációnak. Úristen, milyen titkok vannak itt, meg passágok. Nagyon jó cucc. Tudtam, hogy érdemes ide bejönni. Mi folyik itt? Extreme healing-gel. De hol van Carius? Flaxius vagy ki a franc? Ott lesz, hely. Aha. Előre berakok az arcába egy dremorát. Ott van generális. Le kell frízelni az arcát. Levert a dremorát együttésbe, láttátok? Mi a fasz képzeled magáról? Fel kell! Paralyzolni kell újra. Jöjjétek! A milisznál leparazáltolom újra. Ott fetrengjél magaddal. Ez az, elintéztük Fraxiuszt, vagy ki a fasz. Champion Casual, ez egy nagyon jó kalapásnak tűnik. 50% chance, 37 point of damage, az elég szép amúgy. Frontosan bele van, megint le vagyok terhelve. 4 súlya, a szart dobjak el. Eldobok egy Ebony Swordot mondjuk. Nem, odaadom Miriszinek. Tessék, Miriszi. Oh, what have you got here? Sweets? Fishies? Nem, egy Ebony cardot. She stays close. Na megöltük General Pax Cavillus-t, vagy kit? Something touched her. Oh, it's her tail. Pass on. Szegény jány, ilyen félős típus, úgy látszik, mint én. Sajnos én is mostanában mindentől megijedek, nem tudom miért. Ez egy Deadbrand nevű könyv, ami érdekes questet tud adni. Jól emlékeztem én. Húzzunk innen. Menjünk vissza Raven Rockba, mi hamarabb. Ajaj, de itt vannak emberek. Támadnak minket, és nem kegyelmeznek amúgy.
találom el. Semmi senki. Úristen, itt van egy heavy armor, ami nagyon nehéz, és nem bírom el tudni, hogy el se rakom. Egy ebony elmet, ami szintén nagyon nehéz, és azt se rakom el. Még elég drágának tűnnek, ami jó, és mondja meghalok itt. Menjünk visszafele a fővárosba, és itt van Fort Frostmosk ki van clear-elve, úgyhogy mehetünk innen. Ezek a riklingek. De neki is van valami questjük, de lehet, hogy ki fogjuk őket írtani a picsában, hogy azon gondolkoztam. Be careful. 4 óra. The mines are open and the shop is busy again. Thank you. Looking to protect yourself or deal some damage? Hát valamit el szeretnék adni amúgy. Ugye ezeket is el kéne adni, mivel van egy, mondjuk a bolt azt nem abban kevés van, de sword azt el, meg hát ezt nem pont, mert nagyon drága. Mondjuk ezt eladom neked, tessék, karkötőt. Ja, itt van csávónk. Kinyitfantottam General Valius Redkit. How else could he have survived for over 200 years? It's a shame. There are quite a few tales of General Carius's exploits, including the founding of Raven Rock. Hát ez elég szomorú. Councillor Morvain told me to give this to you if you made it back in one piece. And you got rid of General Carius. Better than a soldier's pay, so you should be thankful. Köszi. 5000 gold. 5000 gold. Úristen, hát ez egy csávó. I'm sorry to bother you, but Second Councillor Rano asked me to come find you. He said it's quite urgent. Ez egy csávó. All he wanted me to do is track you down and send you to him. Look, this is Úristen, és adnak még még egy munkát. Hát ezeknek szívesen dolgozok. Please go speak to the second councillor. Jó, hogy beszélek vele. Na, hát azt a mindenit. Ezt már szeretem. Előbb adjunk már pár cuccot ennek a csávónak még itt. It's busier now that things are starting to look up. Take a look. Így kell ezt csinálni. 5000 gold, hát Jézusom. Ez a Champion Casual, ezt hazavisszük. Ezt nem bírod megvenni. A kurva anyád, lefagyott a laptop megint, mindegy. Gyorsan ráfrissítek. Magic Resistance, ez vajon van? Menjünk gyorsan disenchantolni, hát ha van itt valahol egy enchanting table. Úgy emlékszek, hogy itt van a Morvain házába. Gyorsan disenchantolunk, hogyha nincsen izé. Aha, jól emlékeztem én. Mindenre jól emlékszek, mert ennyire jó vagyok. Na, még ez sincs. Hát akkor ezt is disenchantoljuk. Így, nem, meg a nullifikáció sincs. Ó. Sok minden van itt még, amit kéne, és teljesen lefagyott a laptop még. Kurva anyját. Mindegy, úgyis rendesen megy a stream, csak ilyenkor nem látom, hogyha esetleg valaki chatre írna, vagy valami. Szutykos laptop miatt. Annyira egy szar az egész. Na, ne takarodj már. Itt egyébként olyan zene van, mint valami vámpiros helyen szokott lenni, ami elég fura. Lehet, hogy csak bebeszélem magamnak.
Kicsit ijesztő az egész. Na de most a Magic Resistance-es cuccot is fogunk tudni enchantolni, az nagyon jó. Na úgy néz ki, hogy a laptop mindjárt felébred, úgyhogy mehetünk is tovább. Terribly sorry. Engedjetek el, de kurva sürgősen. Beszélni kell Adril Aranóval, továbbá még szeretnék eladni pár cuccot, mondjuk. Hát nem sok minden van. El tudnék adni, az a helyzet. Egy csomó könyv, meg egy csomó crafting matéria. Ezeket mindet haza kéne vinni igazság szerint Skyrimbe. Beszéljünk Adril Aranóval, nézzük meg, hogy mit akar ez a fasz. Megcsináljuk az ő questjét, aztán lehet, hogy menjünk haza. Mert Rallis úgy néz ki, még mindig nem akarja küldeni a leveleket. Na de eléggé gyorsan daráljuk a questeket, azt kell mondani. Az Ulen Family a House Laluból nagyon Kenny azt mondja. Ki kéne őket iktatni. It's a private matter. Let's just say they seek revenge for the execution of one of their own, ordered by Councillor Morvain himself. The problem is I don't have any solid proof that anyone from House Lalu is hidden among us. Only my suspicion. Pedig tuti itt vannak, amúgy érzem őket, érzem a szagukat. May be justified, but it certainly isn't appreciated. Councillor Morvain simply feels that I'm being paranoid. Itt I'm vannak. afraid that one day I'll awaken and discover him dead. I don't want it to come to that. Nyugodjál meg, én segítek. I do. I've received some information from my sources that there could be elements of Ulan's house, House Lalu, already in Ravenrock. Ravenrock is a small settlement, so it's hard to accomplish anything in secret. If any of them is from House Lalu, I wouldn't be able to make a move without them knowing. Hogy segíthetek? I had a feeling you'd be willing to listen to me. I need you to start out by being my eyes and ears. Search Ravenrock. See if you can root out these traitors. The best place to start would be Geldis Sadri, over at the Retching Netch Corner Club. Retching Netch Corner Check Club. them out before bringing them to my attention. Can't Olyan afford vicces to ez a make any név. mistakes. Mit tudsz elmondani még erről a házról? A lot of Árulók mindegyik. Empire may have given them unrivaled political and economic strength, but their hearts weren't with the Dunmer people. Lalu deserved every bit of hatred they received once the Empire released its grasp on Morrowind. Having past ties to the Empire immediately turned them into the scapegoat for the Dunmer people's suffering. They had welcomed the Empire with open arms and benefited from it. When everything was said and done, they were no longer recognized as a great house and were dismissed from the council. You might think it's all perfume and roses now that the mine's open. But all I see is a new security problem on our hands. Making sure those shipments of ebony make it safely from the mine to the shipping docks is my new order of the day. And with Solstheim crawling with reavers and Azora knows what else, I can't risk any attacks on Ravenrock. I maintain a few contacts in other Dunmer settlements across Tamriel. Most hail from House Redoran, but there are a few from other houses. Most of my contacts live leagues away from Solstheim.
Sending the occasional message back and forth is all we can manage, and sometimes takes months or more to arrive. However, any information we can glean in times like this, I consider vital to House Redoran's survival. During the Oblivion Crisis, gates to the Plane of Oblivion opened all over Morrowind. The Empire pulled most of its forces out of Morrowind to deal with the gates in their own homeland, leaving us virtually defenseless. We had no standing army at the time, just uncoordinated pockets of resistance. House Redoran took charge and was slowly able to build an army. It took years, but it became a force to be reckoned with. When the Argonians invaded years later, House Redoran's army was able to prevent them from sweeping across all of Morrowind. It would be fair to say that House Redoran literally saved the Dunmer people from destruction. Az igen. Ez azért nem semmi. A House Redoran. You can trust Geldis. Ezek kemények. He's been with us for a long time. Na hát akkor segítsünk is nekik szerintem, mert megérdemlik. Akkor beszélnék a Geldis hadrival, hát tud valami információt mondani, hogy kellene kideríteni, hogy hol rejtőzködnek a vérgyilkosok. Valakik meg akarják gyilkolni a Jált, vagyis Kancelért, vagy hogy hívják itt. Azt hiszem. És akkor őket kellene nekünk nyakon csípni. Welcome to the wretching Well, well, Adril's got himself a spy, does he? Well, Zura knows that he's all the help he can get. He's been chasing the Orlans for years now. No, I just think he's going about this the wrong way. Actually, I do. If you want to catch those slippery slaughterfish, you need to let them come to you. There's an Ulan ancestral tomb. Ulan ancestriális tomb. Someone's been leaving ash yam offerings on the altar inside. If you would Közben lögdösel fel a nőztemény minket innen. I'm betting they'll have some of the answers you're looking for. What makes you think I have it? Anytime Adril and the Redoran Guard made a move, the Ulans must have been one step ahead and didn't show up. You can thank me if it works. Until then, I'd head to the tomb and wait until your visitor shows up. When a Dunmer is laid to rest, the body is burned and returned to the ashen soil. Since the ash yam is born of the very same soil, it represents rebirth and renewal, the fact that life ends and begins anew. Back in 95, Vila Ulan came to Raven Rock. 95-ben. But Fetcher thought he could stir up the locals and use them against the Redoran Guard, and then murder Consular Morvain when we weren't looking. He arrived alone, but spread enough coin around to start changing people's minds. Half the bloody town joined his side. Can you believe that? He underestimated the Redoran Guard. They were organized and brought a swift end to the coup. Vila tried to run, but he was caught by Captain Veleth himself. Az igen. Vila Ulan was executed a short time later. Ez a Captain Veleth is kemény csávó. Ancestral too. Jó, akkor megmondta, hogy el kell bújnunk az Ulan ancestriális tombban, és megpróbálni figyelni, hogy kik jönnek arra fele. És nyakon csípni a cselszövőket. Ugye ezt fogjuk tenni. Valahol itt kell elbújni, azt mondta a csávó. Várjál, pontosan mi is? Wait inside Ulan's ancestral tomb. Akkor itt mondjuk itt elbújok, és akkor
várok mondjuk, mit tudom én, estig, éjjelig. Mondjuk 9-ig jó. Aha, discover the identify the town visitor. Ennyi nem. Kell. Excuse me. I didn't realize there was anyone else here. I presume the same thing you're doing, leaving an offering for the departed. Igen, offeringet hagytam én is. Forgive my surprise. It's just that I wouldn't expect that sort of behavior from someone who isn't Dunmer. Nem vagyok Dunmer, de félig Snow Elf vagyok, úgyhogy azért Since there aren't any Ulans left, igyekeztem itt tiszteletbe tartani a kultúrát. the traditional offering in their stead. Golden. Oh, no bother. We all have a right to be here. Ja. If you'll excuse me, I'd like to meditate a bit. Nem fogjuk itt gyanúsítgatni, de tudja, hogy ő a culprit, vagy hogy mondják magyarul, cselszövő, azt hiszem. Úgyhogy meg kell mondani a csávónak, hogy találtunk nyomot. Mindenki a kocsmában alszik. Ja, és Adrinak vagy. Nem, itt van csávó. I hope Gelders proved useful. Have you made any progress? Elszűzt be Tilishu Severin. Culprit, ja. Are you sure? Igen, láttam a Gelders' plan roomba. worked, eh? Every time we tried it, no one would ever show up. If Telesu's involved in any sort of plot to harm Councillor Morvain, I'm going to need hard evidence to prove it. Kemény bizonyítékra van szükség, oké. Megkeresem a Not kicking házban. down anyone's door until I have solid evidence in hand. If you're wrong about Telesu, things would quickly go downhill around here, and the real culprits might slip away. I can't afford for that to happen. If you have evidence and it places your life in peril, I would expect you to do whatever you must to keep yourself alive. Here, this key should open the front door of the manor in case they've locked it. Good luck. Az igen. Most akkor beszivárgunk a házukba. Telesu is wife to the family patriarch Vendel. Vendélnek az anyja. Child, a daughter named Miri. They arrived here 10 Van egy years lányuk, ago and Miri. have been nothing but a benefit to Raven Rock ever since. Azt mondták, nagyon sokat benefitáltak, de hát They are quite wealthy and they've been quite generous by sharing their még fortune. nem jelent semmit szerintem. They've contributed coin, food, supplies, even helped repair a few of the buildings in town with their own hands. People have mentioned it's a bit odd about how close in age Mary appears to be to her father. Közel van az a Mirinek a kora az apjához. Just make sure you find solid evidence. De lehet nem is az apja. I'll be the laughing stock of the colony. Oké. Erre, még valamit. Még ezt kérdezzük meg. Villa Ulen wasn't the first Ulen to live in Raven Rock. His father, Valen Ulen, was one of the first Dunmer to settle here. Unlike his son Villa, Valen was a good man. Valin jó ember volt, úgyhogy azért engedik, hogy itt legyenek a tomba. When Valen died, his family provided the funds to construct the tomb. Értem nagyjából. The Ulen family being a part of House Lalu didn't matter. It's Dunmer's tradition for the ashes of the deceased to be placed in an ancestral tomb. Valen Ulen and his son's remains were both laid to rest there because that's what he'd requested. Értem. Na hát akkor be kell törnünk nekünk a házukba, vagyis nem igazán fogunk betörni, mert van hozzá kulcsunk. De még mielőtt ezt megtennénk, szerintem aludjunk megint itt a kocsmában. Reggelig, mert most éjjel van, és éjjel nem igazán ajánlatos én betörni emberekhez, mert... Vagyis hát igazából éjjel lenne jó betörni emberekhez, de most mégsem, mert úgy akarnék betörni, hogy ne legyenek otthon, és éjjel tuti otthon vannak, mert alszanak.
Viszont ha olyankor megyek be a házukba, amikor nincs otthon senki, akkor nem vesznek észre. Last time we went to see a Khajiit caravan, one of them taught Marisi a song from her. What are you doing that for? She'll sing it to you. Let me know if there's anything else you need. Bazd meg. Mondjuk 9-10 fele csak nincsenek otthon. Így. Remélhetőleg eltakarodtak otthonról mindenki. Hey. If you're looking for supplies, talk to Fettes. He'll set you up with whatever you need. I don't know what you did in those mines. I've been looking for you. Ajaj, That's something I'm supposed to do courier. with your hands only. Let's see here. Got this from a pretty excited looking dark elf. Na, megvan az első levelünk Rallis-tól. I got it to you as soon as I could. Looks like that's it. Got to go. Várjál, már letter to Lucien, az meg micsoda? Kaptam 2 levelet, és most letter to Lucien. Az igen. Azt írja, hogy valami izét talált meg Luciennek a Dwemer Ruint, és nem Skyrimba, hanem Solstheimba. Tehát Luciennek a questje ide vezet Solstheimba ezek szerint. Azért most kaptuk ezt meg. Az igen. Na ez is érdekes, azt a mindenit. Meg ugye megkaptuk Rallisnek is az első levelét. I hope this message finds you quickly, Davakin. Unexpected difficulty van. Akkor partner Rallis, nagyon király. De Lucien, itt a leveled amúgy. Mit szólsz ez? What can I do for you, my friend? Aha, I think this letter is for you. Perhaps the courier gave it to you by mistake. Let me see. Ooh, marvelous. It's from my father. Do you remember I said he was looking into Doomsbathar for me? Igen, It seems emlékszek he's rá. had some success. He's found me its location. Turns out we were completely wrong when we guessed it was in Skyrim. It's actually on Solstheim. És Not pont only ott vagyunk. that, but he's also sent me the key. Mi véletlen. Can we go? Oh, please say we can go. Persze, hát itt vagyunk úgyis. Fantastic news. I'll mark it on your map. And here's the key. Oh, I can't wait to get going. Az igen, ecsém. Na, beindulnak az események. Tudtam én, hogy itt mély dolgokra fogunk fényt deríteni. Na de ne térjünk el a telttől semmiképp, hanem most koncentráljunk erre unért, hogy ugye mehetünk eszkaválni. Meg itt van Oblivion Engine. Lucien received a letter from his father. Along key to the Remember Romina Solstheim. Aha, explorolni kéne. Ó, oké. No, hát akkor van egy quest és a csávónak. De akkor előbb csináljuk meg ezt a összeesküvés elméletes cuccot. Utána. I don't know who sent you here, but you've given us something to build on. Remélhetőleg betörhetünk ugye a lakásba, vagy nincs otthon senki. Az úgy jó lenne. De van kulcsunk is hozzá. Úgy néz ki, nincs itthon senki. Fasza. Attól még sneakelünk, mert miért ne? Baszki, itt vannak, hely. Ah! Nem itt vártak rám, mert nem lehet elkerülni ezt az összeesküvést, vagy mi?
Beleverem az arcukba a jégcsapot szerintem. Öljétek meg! Meg vagy. Hát pedig azt jelezte, hogy nincs itthon senki, de ezek szerint mégis itthon voltak. Mindegy. Dietrich Dagger. Vagy elgény. Akkor itt kell evidence-et találni, és ha jól emlékszem, itt lesz a safe. Ez lesz az, aha. Úristen, Eben Steel izé. Jó drága. Az Ulen paletere. Ulen matter. Cancel Saldin. El akarják vágni a Morvénynek a torkát, azt írják ebbe a ledérbe. Hát ez nem fog megtörténni, rajtunk múlik. Hogy menjünk is, és egyébként egy jégcsapot a hajába küldtem rendesen, meg a nyakába. Megtudtuk, a bizonyíték itt van a zsebünkbe. What? I trust you're not planning any trouble. What can I do for you, friend? Did you find any Megtaláltam az evidence. Itt van nálam. Meg akarták öldösni a csávót. Good. I'm going to send two of the best Redoran Guard we have. 2 Redoran Guardot küld velem. A legjobbakat. Segítsek nekik, azt mondja. See that you do. We can't afford to let these traitors Ha oda kell menni, még nincs vége, le kell számolni az egész esküvés elmélettel, meg mögött álló emberekkel. Úgyhogy azok pedig... Itt vannak. Menjünk oda repülővel szerintem, mert nincs kedvem gyalogolni itt jelenleg. Így né, ez egy jó kis cucc. Még mindig. El tudom kerülni az esetleges szörnyűségeket a levegőbe. Ott van. Ott van, hé. Szálljunk le egy kicsit távolabb. Nyíljük ide. Hagyjad fel! Ott van, jönnek is már, jönnek, még csak.
Mindjárt Lucien meg is eszik. Ma megették Lucien, hát nem igaz. Ne vágod lefele a csávót. Morakton. Ilyen maraktongos asszínak, új. Ugye a két legjobb Redorang Guard itt van megdögölve. Szegények mégse voltak olyan jók, mint adták őket. Ugye eléggé szomorú, de nincs mit tenni. Ó, egy pillanat, oké. Muszáj voltam csekkolni a Discord izét, vagy mit? Nem Discord, hanem a Streamlabs-es cuccot. Moraktong asszaszinok vannak itt amúgy. Urázsit rak rád, urázsit mert. Moraktong. Jó kis armorik van amúgy. Akit érdekel. Kár, hogy engem nem. Én nem élek ilyesmivel. Nekem menni mélybe. Aha. Na, ne hadonászik felém. Hallottam, hogy összetört a Dramor a Lord, úgyhogy ébresztünk fel. Sisakok. Kis heavy armor, ami nagyon nehéz. Adept safe. Daedric Shield. Úristen, ezt ugye elrakom, nem érdekel, valamit eldobok. Mondjuk, mit dobjak el? Úristen. Nincs. Odaadom Luciennek mondjuk a kis enchantolás hozzávalót, vagy mit. Oh, please, give me all the good stuff. Egyébként Luciennek olyan hangja van Mickey Mouse-nak amúgy, de szerintem ezt már egyszer mondtam. Most szükségét éreztem elmondani újra. Még vigyázz a Skyrimot is írni. Let's get moving. Mickey Mouse. Ott van. Moraktongat a színok.
Ha ezzel mögöttem bezárom, az nem jó. Engedjetek. Jaj, nem jó. Nem, ez nem jó. Még ott lenni kell egy kapcsolónak valahol. Ott vannak, ott vannak. Itt van. Tudtam én, hogy ott van. Óvatosan kell, mert ott nagyon erősek. Már Lucien le is példáltatték. Nothing, azt mondta a csajsz. Ott van Vendil, Severin, Vendil. Szerintem itt használunk az időlassítást, mert Vendilnek a felese tréfa. Ott jön Vendil, nagyon nyomja Vendil. Vendil az küldi ezerre. Neki nem lehet megállt parancsolni. Jönhat rá Paralyze. Hol van? Paralyzolódj már! Ez az, megmerevedett. Most hiába együk. Meg vagy Vendil. Nem megy ez neked. Hát azért egy kicsit ürge volt ez a Vendil gyerek. Volt nála 2 monitör, meg egy elég komoly páncélzat, úgyhogy aki nem enchantol, nem kovácsol, annak ez kiváló lenne. Jó. Vendil, baszki, lefagyasztottad még a laptopot is megint. Ezt nem hiszem, hogy a faszért fagy le mindig. Jaj. Isten faszát bele ilyenkor, úgy komolyan mondom. Annyira szar ez a laptop. Legalábbis erre, amire használom. Diedrich Shield of Eminent Blocking, ezt úgy elrakom, hogy csak na. Újraindítom gyorsan a laptopot a biztonság kedvéért, mert tényleg... Jó, bírjam már ki még vagy 20 percet, aztán ennyi mára, vagyis hát nem mára, hanem egyenlőre, aztán szerintem lepihenek lassan. Visszamegyünk majd, jelentünk a csávónak, meg... Nem, még lehet, hogy a raliszos még belesűrítjük ebbe a részbe. Mert szeretnék azzal minél hamarabb meglenni. Ezt elrakjuk, lesúlyoz, ez az, hell yeah! Hell yeah!
Plusz ilyen, tessék, itt van. Fog meg addig, még nem bírom el. Tegyük ezt így. De menjünk vissza a faluba és eladjunk egy pár cuccot, mert így nem lehet élni. Ahogy most vagyunk. Ez a lényeg megvan, úgyhogy most már vissza kell menni és reportolni Andanónak vagy kinek. És akkor ez a... Hoppá, majdnem. Majdnem elkapott. Lereportoljuk szépen Andanónak, hogy megtaláltuk a gyilkosokat, ki is csináltuk őket. Ki is cleareltük a dungeonjüket. Majdnem 3 óra megvan amúgy. Lehet zárni kéne részt mégiscsak. És akkor a következőbe menni a... mi ez is? Ralishoz. Legyen így 3 órás kerek rész. Ugye az OCD-met kielégítse. Hogy kerek a rész, 3 óra. Sajnos ilyen fasságaim vannak, de ezt már megszokhattátok, hogyha régóta nézitek a sorozatot. Megöltem mindet a picsába. Sajnos életüket vesztették szolgálat teljesítés közben. Damn it. I was hoping to protect our people by sending them, not end up with casualties. To think that Vendel would stoop so low as to hire those fetchers. I'm glad you killed him. Simply wonderful. Csodálatos vagyok, azt mondja. Quite pleased when he hears about this. Menni kell Andanóval. Follow me and I'll take you to the counselor so you can speak to him yourself. Ti ne szövegeljetek itt, mikor én beszélek a polgármesterrel. I trust you're not planning any trouble. What can I do? És akkor most fognak lovaggá ütni, lehet. Excuse me, Councillor Morvain. I have some wonderful news. Adriel, I haven't seen a smile on your face like that in a long time. This visitor has single-handedly dealt with a threat that could have ended your life. Vendel, Telesue, and Miri Severin weren't who they appeared to be. I'm afraid they were here to avenge Villa Ulen's death. Vendel? But he's done so much for Raven Rock. How could this be possible? They needed to gain our confidence, Councillor. They had us all fooled. I should have been more vigilant. I'm sorry. Don't say that. It's not your fault, old friend. And you, step forward. What you've done for me, for all of Raven Rock, goes far beyond what I would have expected from a traveler to our town. For this, you have my deepest gratitude. Köszönöm szépen. Now, I'm certain Adriel was prepared to reward you appropriately for everything you've done. However, since a bit of coin hardly seems like enough, I've decided to provide something more substantial. Oh. Since the Severin family, or whoever they were, turned out to be criminals. Ha megkapom a házukat, ez kurva jó egyébként. Az lett most a kis előre tort Operation Center, vagy hogy szokták hívni. Előre tort bázis lesz most itt nekem. Így nem kell mindig visszamenni Skyrimbe. És én lettem a Citizen, megkaptam a állampolgárságot, és kaptam még 5000 gold. Imádom ezt a helyet. Második fizetés is 5000 gold. Hát nem semmi azért. My eternal gratitude and blessings go with you, friend.
Ez az. Úristen, de jó lesz itt nekem. Lehet, hogy itt fogom leélni életem hátralévő részét, amúgy majd jó a fizetés, meg minden, kedvesek az emberek. Meg amúgy is alapból bírom a Dark Elfeket amúgy. Na, de akkor nézzük is meg ezt az új épületet, amit kaptunk. Szerintem most már bemehetünk bele. Ugye? Kapszunk kulcsot hozzá, nem tudom. Ez lesz az a manor, ahol betörtünk. Most már ez a miénk. Ha minden igaz. Ugye? Nézzük csak meg. Oblivion Engine, nem. Ezt fogjuk csinálni a következőnek, ezt az Unearthed-et, minél hamarabb. Ja, meg itt van a Dead Brand-es tudsz. Meg úgy gyűjtögettek el a pendantokat. De azért a holttesteket kivihettétek volna innen a francba, mert nem tudom. Greetings. Donations are always appreciated. Oh, you want the stuff back? We can discuss that later. Elveszem tőle az sok szarságot, amit odaadtam. Mert most már ide lerakhatom nyugodtan. Mert ez az én kis helyecském. Mondjuk ide. Egy végében lévő chestbe fogom rakni lefel az itt megszerzett lootokat. Mondjuk Bloodskull Blade, az is egy jó kis artifact, ez a Kugel. Dédék, daggerek. Hát majd amiket el akarok vinni, azt meg elviszem haza. A vágó X az nem olyan fontos amúgy, hogy nálam legyen, úgyhogy le is rakhatnám. Így né. Egyedül a csákánya fontos, hogy mindig legyen nálunk. Ezeket majd lehet enchantolni, vagy eladni, vagy bánom is én. Alapanyagokat, azokat haza akarom majd vinni. Meg az egyes itemeket majd, azt majd amikor elhagyjuk a piketet, akkor visszük egyúttal. Igen. Leraktam a skullokat és ne súlyozzanak. Egy lesz a mi kis itteni kis házacskánk. Na de most pedig hát aludjunk reggelig, és aztán gyorsan megnézzük, hogy mit akar majd le Rallis. Megcsináljuk még a Rallisnak a kis küldéjét. És akkor lehet, hogy zárom is a részt, és akkor most egyenlőre ennyi lesz. Aztán most már ma délután fogom tudni folytatni szerintem a sorozatot. Legalábbis úgy tervezem, hogyha nem jön közben semmi. Remélem, hogy így is lesz. Amúgy ezt a holttesteket meg pakoljátok már innen, mert azért elég zavaró. Meg itt van ez az Oblivion Engine, ez Luciannak a questje, arra kurva kíváncsi vagyok, mert azt nem tudom, hogy mi a fene. Kicsit félek is tőle. Ez az, tehát reopeneltük a mine-t, megtaláltuk a bérgyilkosokat. Tiszta királyok vagyunk eddig. Yes, sirrah.
Mász. Egész komolyan lebányászott már csávó. És tábor felállított meg minden. Na, mi az újság van? Mi az újság van? Felébresztették a drógöröket. Before I could blink, all the miners were dead, and I was next in line. Don't think anyone. Nem baj, kinyiffantjuk őket, ne félj. This is what I get for skimping on labor. Mit csináljunk? Well, unless you want to deal with the Draugr, this whole little venture of ours is over. Ó, persze, over. Might be over either way. It looked like a dead end before the place Dead started. end van, azt mondja. We could have missed something, though. I don't know. Jól van, kipucoljuk a drógöröket, kinyiffantjuk őket, úgyhogy menjünk is tovább, nem fogunk itt szarakodni. Jött, hogy dead end, ne idegesíts már. Elkezdtem investálni a mining operációba, akkor kinyiffantunk mindenkit. Gyerünk Miriszi, mutasd meg, hogy miből, milyen fába faragtak. Nothing, azt mondja. Ez a szép munka. Így kell, srácok. Küldjük az ipart. Menjetek. Látom, Mirisi szereti játszkodni amúgy. Ajaj, közben nyillatnak azok a majmok. Megvagytok. Na, kikliéreltük a drógereket. Most már csak bentebb jutási módot kell találni. Itt a meghalt bányászok vannak, ami szomorú amúgy. De nincs mit tenni. Ilyen az élet. És akkor úgy kell csinálni, ezt levenni innen. Hopp. Ennyi volt a bentebb jutási mód. És akkor itt van az első azidál artifact, amit el kell raknunk. Mert ott van, hogy waterwalkinget az a cipő, és ha viselünk bármilyen négy darab számú azidál reliket, az plusz 10%-ot ad enchantingba. Tehát 4-et meg kell szerezni még mindenképp, és utána tudunk majd enchantolni új armor iszeket magamnak szépen. Most pedig szépen jelentsünk Ralisnak, aztán bemegyünk haza, legalábbis az itteni kis házunkba. Csinálunk egy nagy mentést, és akkor lezárom a részt. Mert ez már elég decent rész lesz. Már túl hosszú. Igen, kinyírtam a drógereket, megtaláltam izét. Foundolni kell az exkavációt, viszont van egy csomó pénzem, mert elég jól fizettek itt Raven Rockban. Hozzám vágtak egy legalább 10 000-et. I think I'll need, say, 2,000 sequins to hire replacements. Itt van, adom a pénzt. I never get tired of
Gondoltam. It'll take me a few days to dig up some more laborers, but swing back when you get a chance. See how we're doing. Visszaszwingelek neki. Na jól van, akkor leadtuk a money-t. Már csak várunk el a következő message-et. Következő részben még nem Mirak templomához megyünk, mert az a főkülli itt, hanem valószínűleg meg fogjuk nézni, hogy mit a Luciennek a helyét, amúgy ezt fogjuk megnézni. Na most pedig menjünk haza az itteni helyünkbe. Csinálok egy mentést, és akkor lezárom a részt. Várjál, hogy állunk súlyügyileg? Jól. Úgyhogy nem is kell most piacozni. Na, de egyébként is sima ügy. Nagyon jól haladunk, megcsináltunk egy jó pár questet is. Erre a Lucien-es questre meg kíváncsi leszek, mert ez full ismeretlen, amit még sosem csináltam, úgyhogy kicsit félek is tőle, hogy mik lesznek ott. At some point, you're going to have to choose. No matter the outcome, I'll always respect your decision. Közben itt beszélgetnek itt az emberkék. Mustárolni kellett több embert, azt mondja. Second Councillor Arano is concerned that once word reaches the Reavers that the mine has reopened, they might think about paying us a visit. I say let them try. My men are ready for them. Ah, this is bone mold armor. Bone mold armor. Quite impressive, wouldn't you say? It's fashioned from actual bone. It's been Csontból reinforced van, with hey. like material and then shaped to form the armor plating. It might appear brittle, but I'd wager it could stop the blow of a weapon better than iron or steel. Jó cucc. All of the soldiers in this town are Redoran Guard. Some of the best warriors that House Redoran has to offer. I've spent quite a few years honing their skills, and I can assure you they're not just your average city guard. To protect Councillor Morvain, of course. He has quite a few friends on the council back in Morrowind, and they wanted to ensure his safety while he was here. Other than that, I'm not at liberty to discuss it. It can be. Even the most experienced warriors can fall prey to petty distractions. They usually didn't amount to much, but they make my job that much harder. Some of my own men have become quite accustomed to a spirit they called Emberbrand wine. Emberbrand wine. Valamiféle bor. Tremendously addicting. I've seen men fail to finish even a single flask. If I knew where they were stashing the bottles, I'd put an end to it myself. Én egész véletlenül szerintem tudom, hogy hol van ez amúgy. You would? That would be helpful. I just don't have time to do it myself right now. They're too smart to have left it in the bulwark. I'd search one of the abandoned houses on the outskirts of town. Én szerintem tudom, hogy nagyjából ez hol van amúgy. Valahol itt valami horzókban. Make way. Meg is van, tessék. Így kereszt. Reportoljuk a test. Hol van? Excuse me, Captain. Do you have any plans for Good. the end of town? This will help me keep things running without having to worry about a bunch of soldiers falling asleep on duty. Here, take this for your trouble. 1000 gold megint. I'll make sure we have a permanent foot patrol over there. It's the least I can do for you. 1000 gold, kérem szépen. Na jó van, szerintem nagyon jól haladtunk ma. Úgyhogy irány ide haza, az új kis házunkba. Alszok egy fél napot kb. De amúgy a testeket a
asszínoknak, vagy az árulóknak, vagy hogy nevezzük őket, még mindig nem pateráltak ki, No nem? one should change anything on Nirn with magic. Bad things might happen. Jaj, nem már. Mirisszének az az egyetlen hibája, úgy látom, hogy nem szereti a mágusokat. Én pedig egy mágus vagyok, úgyhogy ez van. Ja, ennyi elég is. Nézzük meg, hogy leraktam a mindent, ami esetleg lecsúlyoz és nem kell. Ancient Nordic lófasz. Ide lehetettem a csizmát is addig, míg nincs meg az összes. Potionok ezek még jó jöhetnek. Mondjuk ezeket is lerakom itt, majd ezt megisszuk otthon. Meg a kajákat és az ilyen cirodélt brandit, meg az ilyesmit. Ezeket a hozzávalókat ezt haza szeretném vinni. Na hát ennyi helyet tudtam felszabadítani. Hogy ez az Oblivion Engine nevű quest-tel fogjuk folytatni majd a következő részben. Megnézzük, hogy Luciennek milyen questje van. Erre kíváncsi leszek nagyon tényleg, hogy mit akar. Most pedig egy nagy mentés, egy kis mentés, és akkor innen fogjuk folytatni. Na, szóval skacok, köszönöm mindenkinek, esetleg majd megnézi ezt a videót. Találkozunk legközelebb. Addig is, sziasztok!